Mindig nyüzsögtem, folyton talpon voltam. De most már időnként azért le kell ülnöm, nem úgy, mint azelőtt, amikor még jobban bírtam. Most már azért fog rajtam az időfoga. Barbara sohasem ült ölbetett kézzel. Most, túl a 9. X-en is jól ellátja magát, mindig talál a házban tennivalót. Mindent elvégzek a ház körül, amit egy háziasszonynak el kell végezni. Az ember 90 évesen szeretné, hogy lehetőleg ne legyen másokra utalva. Szeretem én megcsinálni, amit kell. Önálló szeretnék maradni, ameddig csak lehet, Isten segítségével. Egy márciusi reggelen Barbara, miután kitakarított, az ablakhoz sietett és előrehajolva kinézett. A bal térdem akkor kiugrott a helyéről, és csillagokat láttam, úgy fájt. Nagyon-nagyon fájt. Rettenetes volt. Beletelt pár percbe, míg visszaugrott a helyére. Rendszeresen kiugrott a térde, és a fájdalom miatt nagyon lelassult a mozgása. Menet közben általában nem fájt, de egy lépcsőn járva már megtörtént, hogy a térdem kifordult, aztán kiugrott. Vigyáznom kellett, mert ha kiugrott, az nagyon fájt. Nem volt könnyű, nagyon nehéz volt, mert sokszor kiugrott. De hát a munka nem vár meg, muszáj csinálnom. Egy hónap múlva Barbara házi orvosa azt javasolta, próbálja ki a térdrögzítőt. Elmentem, és vettem egy elasztikus térdvédőt. Hordtam a térdrögzítőt, és minden munkát meg tudtam csinálni a ház körül, amit azelőtt is megcsináltam, a fűnyírást, vagy bármit, amit csak kellett. A térdvédőt reggel felkeléskor felhúztam, és csak este lefekvéskor vettem le. A térdrögzítő segített, de volt hite arra is, hogy Isten meg fogja gyógyítani. Folyton imádkoztam gyógyulásért. Kértem Istent, hogy gyógyítsa meg a térdemet. Gondoljon rám is. És egy novemberi délelőtt, amikor Barbara mosás közben hallgatta a 700-as klub műsorát, Gordon Robertson és Ashley imádkozott. Valaki, aki hallotta ezt a történetet a térdről, most épp a bal térdére tette a kezét, mert erős fájdalma van. Isten meghallgatta az imáját, helyreállította a térdét. Minden izület, minden csont és térdszalag, ami beteg volt, most összeáll, és teljesen megújul. A fájdalom elhagyja a térdét. Ön Jézus nevében meggyógyult. Mentes minden fájdalomtól. Ez olyan gyorsan történt, hogy fel sem fogtam, de azt tudtam, hogy Isten gyógyított meg. Ahogy átvettem a gyógyulásomat, lehajoltam és levettem a térdrögzítőt, és azóta sem hordom. Csodálatos nap volt. Barbara ma is aktív. Ellátja magát, rendet tart a házban és a ház körül, és térdfájás nélkül élvezi a családját. Rájöttem, hogy el kell fogadnom, amit Jézus megszerzett és nekem adott. A reggeli imáimban mindig hálát adok azért, amit ő értem tett, és hogy meggyógyította a térdemet.